Stop Gyurcsány, stop Karácsony, Pécset is gyűjtik az aláírásokat a Fidesz petíciójához. Pécsi vagyok, de szoktam feljárni Budapestre, és ami ott található, az építések összetorlódása, a közlekedés ellehetetlenítése, minden a feje tetején áll. A Gyurcsányék meg, én 15 évvel ezelőtt ott voltam fenn 23-án a gyűlésen, és bizony én azt az atakot soha az életemben nem fogom elfelejteni. Éppen azért indított aláírásgyűjtést a Fidesz, hogy ne jöhessen vissza a 2010 előtti Gyurcsány korszak. Ne juthasson hatalom olyan politikusoknak, akik az egykori szocialista miniszterelnök bábjai. Derült ki a pécsi kampányindítón. Olyan állapotok vannak másfél év után, lassan két év után Budapesten, elképzelhetetlen. És ezt meg kell tudniuk a vidéki embereknek is, ha véletlenül, ne adja Isten, ő kerülne miniszterelnöki jelöltbe, mármint Karácsony Gergely, katasztrófát hozna az országra, de ennél még nagyobbat hozna Gyurcsány Ferenc, illetve felesége Gyurcsányné. Nagyon jól tudjuk, hogy kormányoztak az országot, illetve hogy lopták szét. Nagyon jól tudjuk, hogy mit tettek ezzel az országgal. Ezt mondta Soltész Miklós Pécsen. Az államtitkár ezután aláírta a petíciót. Megtapasztalhatták a pécsiek, hogy mit jelent a baloldali hatalomgyakorlás. Tönkretették és lepusztították a várost, mondta az országgyűlési képviselő. 43 milliárd forintnyi adósságot hagytak elegánsan maguk mögött a baloldal pécsi helytartói, és ezt a 43 milliárd forintot a pécsi emberek nyakán hagyták itt. És a pécsi emberek nyakáról ezt a 43 milliárd forint szocialista baloldali adósságot az Orbán kormánynak kellett levennie, és még ezt követően a pécsi cégeknek az adósságai még tovább terhelték a pécsi költségvetést egészen 10 éven át. Egészen 2008-ig nyögte ezeket a terheket a Baranyai megyeszékhely, mondta a képviselő. Ha visszakerülnek Gyurcsányék a hatalomba, akkor elveszik mindazokat a kedvezményeket, amiket 2010 után sikerült adni az embereknek. Pécsen most a Konzumnál gyűjtötték az aláírásokat. A következő hetekben a város forgalmas pontjain, például a vásárcsarnoknál várják a támogatókat, de a Fidesz irodákban is alá lehet írni az íveket.